jön a izé motoros, azt mondja, kiszúrták vagy leeresztett? Amúgy tesó, jó kérdés. Tesó, hogy kiszúrták volna mindet, igaz? Hát meg valószínűleg nem a jó. Szomorú. Szerencsé, hogy fullos a másik. Hála, jó Istennek. Telik. Majd egy jó durdefekt a pályán. A faszomat, még jó, hogy nem kamionnal járok, bazdmeg, vagy nem tudom. Sziasztok! A Premier Outlet-es videó sikerén felbuzdulva itt a crewval kiszökeltünk ide Pándorba, hogy NBA-mezek után kutassak, úgyhogy ismét tartsatok velünk és megnézzük, hogy a Pándorfi Outletben milyen NBA-s cuccokat lehet találni. Na gyerekek, az van igazából, hogy ilyen Adidas Originals tekintetbe körülbelül megegyezik a otthoni kínálattal, hát kis túlzással a történet. Tehát több olyan terméket is láttam, amit a Premier Outletben is láttunk. Többek közt aztán ez a pulcsi is volt ott. 55 euró ez a pulóver. Olcsónak továbbra sem mondanám. Itt a csajrészleg. Papucsok. Sliders 16 euró. A csajrészleget annyira nem hiszem. Sajnos NBA-s cuccot egy darabot se láttam eddig. Istiék meg szepiék éppen pörögnek a cipőkre. Meg gondoltam, hogy gyorsan körbefutok. Természetesen a focis részleg az extrém durva itt is. Szóval abból nincsen hiány sehol. Itt vannak a fiúkák. Papusra is megy rá, igen. NBA-s Tamás, visszaértél? NBA-s cuccok zero. De nem csak NBA-s cuccok zero, bármilyen más cucc zero, tehát L, massive L. Hát ő az a baj, csak 42 felesül. De hogy ez nem lesz? Nem rossz, nem rossz, csak a szín. Nem tudom, ez ilyen full fehérbe adnám amúgy. Full fehér. Na az. Ez Familia Kft. Menj ennyire. Csak a kíváncsiságban nézzék meg. Alul esetleg? Ja, ott lesz. 25. 25? Ez egész jó. Egy kis izé, kirúgszom. Igazából, hogyha ki kellene emelnem valamit, akkor egyértelműen látszik a Premier Outletből, illetve itt a Pándorfi Outletből is, hogy a Boost térhódítása az töretlen. Rengeteg Boost talpú cipőt lehet találni manapság az outletekben. Itt van például egy Parley is. Szóval ezekbe abszolút nincsen hiány. És hát ez egy nagyon kényelmes cipő, úgyhogy ez szerintem egy olyan dolog, ami tök jó, hogy van. Egyébként szomorú vagyok, hogy NBA-s cuccot egyáltalán nem találtam. Semmit, egy zoknit, egy pólót, egy fejpántot sem, sőt még gumikosárlabdát sem. Úgyhogy megyünk tovább. Nem adjuk fel a keresést. István? Na, NBA adott az NBA-t? Fú, szétraktam. Menjünk át a Nike-ba? Elhagyhatjuk a süllyedő hajót. Akkor az lenne a Azt hallottam, hogy a Nike-ben van az NBA mezakció ma. Mennyire nem? Most jöttünk ki az Adidas Outletből. Hogy látjátok, srácok? NBA mez az ugye zero, tehát én nem nagyon tudok érdemel beszélni róla. Cipő, szepi. 0, 0, hát ilyen basic izék voltak NMD-k, de semmi. Istikém, találtál valami rucit? Ugyanezt tudom elmondani, nyilvánvalóan, amit a Szepi is elmondott. NMD, fölvettem egy EQT rövidgatját, de olyan vastag anyaga volt, öcsém, hát a 2 órás úton ebbe a gatyába, ez vékony, ez mint a szar, ez Tesco, latest fashion from Tesco. ez ebbe befülett a picsáma a 2 órás út alatt, hát még abba, hogy befülett volna, úgyhogy nincs sajnos. Robert? Semmi.
Igazából én már nem, én már... A szűkszavú úr. Nem, nincs meg az outlet feeling, az a baj. Nincs. De Nincsen. Olyan tényleg, amit te mondtál, hogy mindenből méretsor, mindenből fullos, csak egy másik opció, ide is el lehet jönni, aztán ki. Ja. Jó, akkor megyünk tovább. Mi a következő lépés? Nike? Nike Zoma Fit. Ribák van útba szerintem amúgy. Akkor ribák. Akkor Lehet, hogy lesz ott is ilyen BM-et. Mennyire valamelyik. Jó, ott is NBM az akció van. Mi lehetne egyébként, volt ribák ez régen. Viszont nem zavar a kudarc, ugyanis nagyon szép helyen vagyunk. Nézzétek meg, olyan, mintha egy ilyen kis városkában lennénk. Mindenféle boltok, mindenhol. Itt a kamerás emberek mászkálnak. Úgyhogy jól érezzük magunkat, tök jó az idő, nincsen annyira meleg se, hála Istennek, úgyhogy nagyon pozitívak vagyunk, abszolút nem vagyunk ugye negatívak outletekkel kapcsolatban. Nem, it's all good. Positive vibes. Úgyhogy ennyike, nézzük, lássuk. Klasszik old school Converse logó beszippantott minket a Converse outletbe, és Converse All Star. 60 euró mondjuk, fájdalmas, de ezek a klasszik Converse logós dolgok, ezek tök jó pofák. Ugye régen csomó NBA játékos hordott Converse cipőt, és itt legalább van ilyen outlet feeling, láthatjátok, hogy itt ugye tető nélkül dobozokban van egy csomó utolsó darabos Converse cipő. Hát ez nem az én világom, de akinek a világa, annak érdemes lehet ide ellátogatni. 55 euró egy ilyen szép, zöld, klasszik Chuck Taylor magas szárú tornacipő. Nézzünk, 40 euró egy sima fehér, ami nem sima, hanem bőr. Srácok megőrültek, közben megnézzük. De csúnya. Csúnya? Nem szeressem. Tamás, NBA front? Keményen megvolt. Hát Azt a rohadt! ami normális, az teli árba. Végre egy. 45. Ott van piros, bazd meg! Ja, kicsit hangosok, elnézést. De ez a piros, ez nagyon jó. Azonban nem hordok ilyeneket. Ezt tudod, hogy jó, ez ilyen vádlék felhúzható zoknival, de legyűrve. Tudod, ez így. És akkor itt van a zokni tömeg. Ez mennyire zsír? Ja, sokkal kényelmesebb. Come on. 48 euró. Még az nem rossz az amúgy, mert sima csak tudom, hogy 20. Ott van. Megjegyezném, Converse Outlet, végre egy bolt, ahol egyértelműen fel van tüntetve, hogy mi a méretek közti különbség. Láthatóan női, az európai, a centiméter és az angol méretjelzés. Ez hatalmas respect. Eljöttünk a Puma boltba. Nem mintha bármilyen NBA-s termékre számíthattam volna, de a többiek cipőket néznek. Megmutatnám, hogy foci az van a Pumába. Ez meglepetés számomra. Ez mennyire ez a tépőzár, Velcro baby. Úristen! Ezzel megvernek a Blahán. Mennyire nem vernek meg a Blahán? Kíváncsi mennyire kényelmes egy. Ez nem rossz az a cipő. Az nem, az egyáltalán nem rossz. Tetszenek ezek a vonalak, meg a... Ezt tetszik nekem nagyon még ezek a sparkle dizájnok. Ezt én is jól Meg a szeretem. cipő az... Ez sem rossz néz. Loud. Jó pofa. Ez meg ilyen boost copy amúgy, nem? Tényleg, boost copy. Hogy hívják? Soft foam. Soft De foam. próbálj összenyomni, tehát ez semmi. De durva. Ilyen soft foam már 52 euró érkezik. Pummá. Gyerekek, utolsó reményünk felé közeledünk. Nagyon remélem, hogy a Nike, mint új gyártó, villant valamit outlet szinten, és végre eredményt fogok tudni felmutatni nektek az NBA cuccok keresésével kapcsolatban. Bemegyünk a Nike-ba és szorítsatok nagyon. Ugyanezek a Jordan sapkák kb. Amik a Premierben is voltak, 21 euró per darab. Van kosárlabda, papucsok, 26 euró per darab. Rengeteg cipő. Tényleg? Fél.
Jordan pólók. Konkrétan ugyanazok, amik a Premier Outletben voltak. Jordan Nazi, Jordan Snap. És igazából NBA-s termék semmilyen nincs. Amiért nagyon szomorú vagyok. Focis az természetesen van. Azt megmutatom. Football section. Barcelona. Eléggé bejártam az egészet, és nem igazán találtam semmit. Ezt az állványt még nem néztem át annyira tüzetesen. De ezek ilyen sima pulcsiknak tűnnek. Szóval azt kell mondjam, hogy bukó. Kiutaztunk ide 220 km távolságra, és ismét nem tudok nektek mutatni semmilyen NBA-s terméket. Keresek nektek egy-két Jordant vigasztdíjul. Azt mondja, hogy őt találtuk 133 euróért, őt pedig 129 euróért, de igazából én nem cipőzök, mert a Szepi meg az Isti cipőkre vannak beállva úgyis, úgyhogy majd az ő videójukat nézzétek meg, hogyha cipőkre vagytok kíváncsiak. Kb. Egy időben fog kikerülni szerintem. Hát csalódott vagyok. Igazából reméltem, hogy itt legalább valami minimálisat fogunk tudni találni, de sajnos nem így lett. És ugyanaz a tapasztalat, amit elmondtam a Premier Outlet-es, előző Outlet-es videómban, hogy gyakorlatilag nem annyira jók az árak, mindenen van egy kis kedvezmény, de ilyen kihagyhatatlan áru dolgokat nem nagyon tudsz találni. Konkrétan a saját méretemben, ha szeretnék cipőt, azokból a darabokból, amik tényleg az outletesek, tehát olyanokból, amiknek nincsen teteje a dobozoknak, amik itt sorakoznak ugye végig, az emberek nézegetik őket, ezek a jó fogások. Gondolom ezek az utolsó darabok. 9 felesből, ami a méretem, és szerintem az egyik leggyakoribb méret, konkrétan ennyi cipő van az outletbe. Ezek közül konkrétan értékelhetőt nem nagyon találtam. Ilyenek. Találtam egy jó cuccot, amit be tudnék építeni a ruhatáramba, de ez nyilván tök szubjektív, meg tök személyes, hogy nekem tetszik. Ezt a cuccot még megmutatom nektek. Ez egy széldzsaki, ami szintén elég húzós áron van, viszont kurva jól néz ki. Íme. Íme. Ez egy jóféle cucc, csak egy gond van vele. 100 euróról 70-re van csak lejtve. Ma milyen a Nike? Inkább nem akarod tudni. 3 betű. Hát, most elszomorodtam kicsit. Kiadom. Szomorú vagy? Nagyon. Legalább egy dolgot láttam, ami így elgondolkozom. Legalább egyet. Nem, én egyet, én mondom, én most iszom meg a ribákba, és kisírom magam abba a cipőbe. Felpróbálom, a ribákot felpróbálom. Valamit kell, hogy legyen pozitív. Nincsen. Én a pólón gondolkozom nagyon. A UNC-re felizgultam egyébként egy picikét, de nincsen 10. 10,5-től van. Sajnos ez. Jordanhoz szólgatják. 70-ről 50. Ennek mondjuk jó színe van. Jó színe van. Nézzük. 55,80 €. Hát gyerekek. Igen. Ez egy nagy elbetű. Ez egy nagy elbetű eddig. Ilyet tudok még mutatni nektek, illetve a már 1000 helyen látható Kiss My Airs gymbagek. Ezért aztán tényleg megérte kiutazni Pándorba.
Hát a térre, hát nem most. Szóval legalább a crew az rendben van. Ez millió anyagból van. Azt. Találtam még egy említésre méltó dolgot. Jordan Jackie klasszik egyszínű college jópofa anyagból, és ennek 100 az eredeti ára, és 49 ér már zsákmányolható. Ez mennyire vintage, srác? Ez mondjuk nem egy rossz, tehát itt már legalább mínusz 50%-ról beszélünk. Azt mondom, hogy itt ennek már volt értelme. Ezen már el tudnék gondolkodni, hogy esetleg megérné megvenni. Meg olyan cucc, amit mondjuk be tudnék építeni a ruhatárba. Sok mindenkinek jól áll, mégiscsak egy Jordan kabi mínusz 50-nel azért az már nem rossz. De kb. Ez egyetlen termék, amit az is raktam bele, és azért is vettem föl nektek, hogy egyetlen termék a boltban, amin így egy minimálisan pár másodpercig el tudok gondolkodni. Semmi. Ős szomorúság. Ez rosszabb, mint a Biatorbágy. Egyébként igen. Nem baj, a Stinfelfraste még. De egyébként Az még valamit hoz. rengeteg izé van kapos, tehát ugyanazok a Jordan pólók, meg Jordan snapek ott Persze, vannak. persze. Biztos lehet egy helyről jött, hogy illetve persze. Búcsúzóul Kobe Bryant. Kobe Bryant. Nézzük már meg az Underot. Ezt jól nézzétek meg, srácok! Ezt megnézzük. Ugyanis ez az egyetlen NBA content, amit föl tudok mutatni a Nike-ból, amiben nagyon bíztam. Ráadásul, így van, ráadásul ki is küldtek minket, és ki akarták töröltetni az összes felvételünket, úgyhogy hát ez a Nike-s látogatás nem sikerült túl jól. Tehát ez van, megpróbáltuk. Kiss my ass, Nike lady. Tomi, egyszer tudod, mire kell kijönnünk Bécsbe? Kosárpálya keresésre. És mindegyiken nyomni valamit. Ezt szétadnám Bécs, valami bécsi pálya. Chill. 100% chill. De el tudnék aludni. Isti, Mondjad. hogyha egy dolgot kellene megfogalmaznod, akkor mi volt a legfőbb problémád ezzel az outlettel? Nem volt semmi, az, és hogy ami visítanak a kis lányok. Az is, igen. Nem volt semmi, és ami volt, az is drágám. Szepi, ugyanez a kérdés. Mi van a legfőbb gond ezzel az Nagyon outlettel? kis elvárásokkal indultam, de még azt sem sikerült megugrani. Nagyon csalódott vagyok, sajnos. Szomorú is, és mindjárt sírok. Srácok, a következők történtek, mivel nagyon elszomorodtunk a Pándorfi outletnek a, enyhén szólva is számunkra hiányos kínálatán, ezért elmentünk a Shopping City Szűdbe, ahol boldoggá tettük magunkat mindenféle olyan dologgal, amire nem is számítottunk volna. Meg ami nem is nagyon van, hogy ott száll le egy kurva nagy repülő, már elnézést. Igen, egy repülő közben száll le, és mint látjátok, éppen úton vagyunk hazafele, úgyhogy köszönjük szépen a figyelmeteket, mindenképpen kommenteljétek ide, hogy nektek lette volna olyan zsákmány, amire lecsaptatok volna a videóban látható cuccok közül, illetve hogyha voltatok Pándorfban már, akkor várom szívesen a véleményeteket az outletről, illetve most fogunk karambolozni, de sikerült Istinek rálépni a fékre, úgyhogy És ez mi fasz? az alap, látjátok, hogy tartunk hazafele éppen az autópályán, úgyhogy köszönjük a figyelmet, és kövessetek be mindenkit Instagramon, tehát ugye egyenként Robit, Szepit, Szepikix, Szalai Istit és a Throwasback Instát is kövessétek be, és csekkoljátok mind a hármunknál a videókat, nagy valószínűséggel egy időbe fognak fölkerülni, úgyhogy 3 különböző szemszögből is meg fogjátok tudni pillantani ezt a csodálatos pándorfi kiruccanást. Legközelebb, még közelebb. Sziasztok! Hello! Ciao. Stand up, push up, feel that, stick on, make me shoot ya, you don't want to fuck on us, you don't kick around the dock and up the cat, it's a little fight without the